Sziasztok! Megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok a következő 48 órára. Lássuk is, ismét két csoport van, a citrin csoport és az ametiszt csoport, és kezdjünk is neki. És közben elmondom nektek, hogy telihold van, és az ásványok energiával való feltöltésére nagyon-nagyon alkalmas ez az idő. Semmi más nem kell csinálni, mint éjszaka a telihold fényére kirakni a ásványkarkötőt, követ, vagy bármit, és akkor a benne lévő energiák azok kicserélődnek és feltöltődnek szép tiszta hold energiákkal, és ez mindegyiknek jó, nincs olyan, hogy vízálló vagy nem vízálló a kő, mert ugye van, amelyik nem bírja a vizet, van, amelyik nem bírja a sót, de a holdat azt mindegyik bírja. A nappal azzal kicsit vigyázni kell, mert az képes elégetni, ha nem megfelelően csináljuk, de a holdfény az tökéletesen jó, és a teli holdfénye az, amelyik a legjobban energetizálja ezeket az ásványokat. Úgyhogy most még ma, meg holnap még nagyon jó energiákkal tudjátok az ásvány ékszereiteket, köveiteket feltölteni, és akkor lássuk az első csoport számára, milyen lapokat kapunk. Lássuk. Első csoportnak a következő 48 órára mi érkezik? Kijött a felhő, a gyermek, az egerek, a kulcs és a gólya. És elképzelhető, hogy jelenleg olyan helyzetben vagytok, hogy nem teljesen világos, itt is magatok sem tudjátok, hogy esetleg, hogy mit akartok, vagy hová visz ez az út, vagy merre kellene tovább haladni. Ugyanakkor ezek a lapok azt mondják, hogy a világosabb fele a felhőnek az egy újrakezdés, vagy egy új kezdet irányában van, és az lenne talán a célra vezető, ha ti is úgy gondoljátok, hogy ebbe bele tudtok állni. És az egerekkel azt is érzékelem, hogy valamit úgy meg kellene szüntetni, el kellene takarítani az útból, abból az útból, hogy ti új irányt tudjatok keresni, vagy indítani, és van, amit ottan el kellene tüntetni. De ehhez nem biztos, hogy rendelkeztek a megoldással, és ehhez nagyon jó lenne egy kulcs, és ha az meg lenne, na akkor lenne igazán lehetőség az új kezdetre. De akkor megkérdezem itt, hogy mi ez a gyermek, tehát hogy milyen irányról van szó először. A gyermekre kérnék szépen valami plusz információt, tehát hogy milyen új irány, vagy új kezdet, vagy mit tudhatunk meg erről. A férfi főszemély és a hegy. Szóval itt van, amit mondtam, hogy az új kezdetnek a férfi főszeméllyel hát egy hegy áll az útjában, és hogy ezt mondjuk az egerek nem bírják a hegyet elrákcsálni onnan, ez teljesen érthető, úgyhogy meg is kérdezzük, hogy akkor a megoldás kulcsa, mi a megoldás itten, mit mutatnak a lapok, hogy mi lenne a megoldás. Mi lenne a megoldás? A koporsó és az útkereszteződés, és akkor milyen irányba mutatnak ezek az útjelzők? Hová megy ez a hajó?
gyógyulásba. Ugye kijött rá az útjelzőre, kértem, hogy milyen irányba mennek, ott van a róka, a hajó, és a gyógyulás érzékelek a kígyóból. A megoldás egyfajta lezárás lenne, de arra is ugye rákérdeztem, mert hogy többféle dolognak lehetséges itt a lezárása egyeseknél, és azt mondják itt a lapok, amit így rákérdeztem, a rókával és a hajóval, hogy azt a dolgot lenne célszerű lezárni, ahol nem teljesen őszinték a dolgok, nem teljesen tiszták, nem teljesen igaziak, ahol már ti is rájöttetek arra, hogy mondjuk a másik fél nem mindig őszinte, nem mond mindig igazat. Vagy ti vagytok úgy, hogy magatoknak nem, magatokkal szemben nem vagytok teljesen őszinték, és arra azt tanácsolják itt a lapok, hogy ezen lehetne, vagy célszerű lenne ezen változtatni, és egy gyógyító irányba elindulni, és ez lenne a megoldás kulcsa ahhoz, hogy ezt a hegyet ezt innen el lehessen hordani, úgymond, vagy el lehessen rákcsálni, és megkérdezem még itt a gólyára, hogy ez a új kezdet, ez az új dolog, ez micsoda, hogyha ezt sikerrel megoldanátok, akkor mi lenne a gólyából? Mi lenne itt? Hát egy új szerelemről beszélnek, mert kijött a madarak és a szerelem lapja. Tehát a gólya az egy új szerelem érkezését csacsogná el nektek, ha tudná kelepelni, ezt így elkelepelni, mert hogy lezárnátok a őszintétlenséget, a hamis dolgokat, és talán arra utalnak itt a lapok, hogy most ezek a telihold energiái nagyon kedveznek az önmagaddal való szembenézésre, és arra, hogy felmerd vállalni őszintén a dolgaidat. És saját magamból kiindulva tudom, hogy ez időnként nagyon nehéz megtenni azt, hogy őszinték vagyunk magunkkal. Sőt, ha egész életünkben megfelelésből ezt a ma divatos jópofi arcunkat mutattuk, akkor különösen nehéz észrevenni egyáltalán, hogy mi nem biztos, hogy őszinték vagyunk magunkkal. A legtutibb jel erre, hogy nem vagyunk őszinték, az az, hogy amikor valakivel csevegünk, főleg, ha ilyen nagyon kedves, aranyos, bájosan csevegünk, és közben meg vannak valamilyen más gondolataink, vagy van egy gombóc a torkunkban, vagy egy csomó a gyomorszájunknál, na akkor biztosak lehetünk, hogy itten nem mi beszélünk, nem az őszinte valónk cseveg azzal a másikkal, és erre utalnak a lapok talán, szerintem, hogy ez most nagyon jó lenne, hogyha erre így ráeszmélnénk, hogy bizony vannak ilyen élethelyzetek is, és ezeket, ha lezárnánk, akkor előbbre jutnánk a kapcsolataink érzelmi vonalán is. Hát köszönöm szépen, ha itt voltál és megnézted, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok, 1-es csoport, és akkor lássuk, hogy akik a 2-es csoportot választották, nekik milyen lapok érkeznek, milyen tanács érkezik a következő 48 órában, mi az, ami nekik célszerű lenne elgondolkodni, vagy egyáltalán szóval mit csinálni. Sziasztok, 2-es csoport! Nektek is elmondom, hogy akinek van ilyen ásványa, akkor most telihold idején nagyon szuperül lehet energetizálni, feltölteni, a régi energiákat kiszedni belőle, úgyhogy
éjszakára kirakjátok a holdra, a holdfénybe, és akkor szépen a hold elintézi mindent. És amikor hordjuk, akkor ugye ezek az ásványok fölveszik tőlünk is, a környezetünkből is a negatív energiákat, úgyhogy én például már mindig alig várom, hogy teli hord legyen, hogy fel tudjam tölteni az ásványaimat. Most is kint voltak egész éjszaka, mind az összest kipakoltam tálcákon, kivittem, hogy töltődjenek. Úgyhogy akit ez érdekel, szóval ennyire egyszerű, hogy kirakod a holdra, és akkor reggel meg vigyázni, hogy reggel már ne érje a napsugár, tehát már előtte úgy kirakni, hogy ha tovább alusszok, akkor a napfény az ne érje, mert az külön eljárás. Jó, akkor lássuk, hogy nektek mit javasolnak a kártyák. Az én javaslatom az ásványra vonatkozott. A kártyáké viszont vajon mire? Vajon mire vonatkoznak itt a kártyák? Kijött az érmék 2-es, az érmék királynője, a kelyhek 3-as, a csillag és a kardok apródja, és az jön nekem ebből, hogy lehetséges, hogy akik ezt a csoportot választották, az ő esetükben egy olyan szituáció van, itt most nagyon munkát érzek, hogy a munka szempontjából nem tudjátok eldönteni, hogy most mit csináljatok. Hogy lehet, hogy hogyan hozzátok egyensúlyba a munkát a családdal, vagy most ugye iskolakezdésre vonatkozóan, hogy találjátok meg azt, hogy a munkát is tudjátok csinálni, meg a gyereket is készíteni, illetve lehet, hogy 2 munka között kellene valamiféle egyensúlyt találni, hogy szeretnétek csinálni ezt is, meg azt is, és nem tudjátok megtalálni a helyes arányokat, pedig a kelyhek 3-asa, ugye az van a központban, azt mondja, hogy ha sikerülne, akkor ez egy nagyon örömteli eredményt hozna. Ráadásul egy olyan örömteli eredményt, ami támogatott, és ami a ti lelki épüléseteket szolgálná, de lehetséges, hogy ehhez valamilyen információnak még nem vagytok a birtokában, vagy tudásnak, vagy tanulásnak kellene tanulni, mondjuk valami új képzés kellene még hozzá, hogy ezt így biztosan el tudjátok dönteni, vagy biztosak legyetek magatokban, hogy melyiket választanátok, és erre mutatnak most itt rá a lapok, és akkor rá is kérdezek, hogy a érmék királynője, ezzel kapcsolatosan milyen plusz információt kaphatunk még, mire vonatkozik itt az érmék királynője, mit kapunk ehhez. Kijött a botok 3-as és a botok ásza. Igen. Tehát elképzelhető, hogy megnyílik egy új lehetőség, ahol együttműködésre lenne szükség. Lehetséges, hogy ez egy 3-as együttműködés, ugye ott már az előbb a kelyhek 3-asa kijött, itt most a botok 3-asa jött ki, és lehet, hogy ez 3 személynek az együttműködésére lenne szükség, viszont lehet, hogy te lennél az, aki a 3 személynél az egyensúlyt biztosítaná, és ezt így nehezen vállalnád be, és akkor lehet, hogy erre utalnak itt a lapok, de rákérdezünk még a csillaggal, hogy hogyan hozna ez gyógyulást, hogyan hozna ez fejlődést a te számodra. A csillagra kérnénk még plusz információt. Akasztott ember, kardok 2-es, és akkor még akasztott ember, kardok 2-es és kardok 6-os. És ez most azt mondja nekem, hogy
ez a helyzet már egy nagyon jó, már nagyon régen stagnál, és nagyon régen vagy ebben a döntésképtelen állapotodban, és tulajdonképpen itt a Kardok hatosa most egy döntést vár el tőled. Döntsd el, hogy elindulsz, vagy itt maradsz. Akkor fog ez számodra igazán termékeny, produktív eredményt hozni, hogyha te beleállsz ebbe a dologba. De még rákérdezünk a Kardok apródjára, hogy milyen képzés területén, és még kijött rá a Főpapnő és a Kejhek 9-es, és ez a lelki életben, lelki fejlődés, a belső értékek fejlesztését kellene, hát nem azt mondom, hogy erőltetni, tehát azon a vonalon kellene inkább elindulni, és akkor az adná meg azt az erőt, azt a löketet, ami aztán a Kardok hatosával képessé tesz benneteket arra, hogy végül is ebből a sehova nem haladunk állapotból kimozdítson, és akkor el tudjatok indulni, mert ott van a botokásza, és az nem lesz ott a végtelenségig. Az megjelenik, aztán mivel bot, ami gyors és de fizikai szintet is jelent, tehát hogy a fizikai szinten jön egy lehetőség, gyorsan jön ez a lehetőség, nem egy érme, egy bot, ami a tüzességet, lendületességet jelöli, de ahogy jön, úgy el is tud menni. Úgyhogy arra hívják fel a figyelmet a lapok, hogy ebben a 48 órában már lehet előre gondolkodni, és fejleszteni, mondjuk így beleállni ebbe a Kardok apródjába, és ebbe a fejlődésbe, hogy hogyan billentsétek magatokat tovább ebből az akasztott ember állapotból, hogy legyetek készen arra, amikor megjelenik a lehetőség az életetekben, mert az nem biztos, hogy holnap vagy holnap után jelenik meg, de az igen, hogy nem túl sokára, és akkor nektek már készen kell állni, legalábbis egy bizonyos szinten, hogy ki tudjátok aknázni ezt a rendkívüli lehetőséget, amit ez kínál számotokra. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnéztétek, köszönöm, hogy lájkolsz, feliratkozol. Ha megosztod ezt a videót, megírod a véleményedet, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!